Köszöntöm kedves nézőinket, Hírháttér című műsorunkat látják. A mai adás vendége Tóth Zoltánné, fogyasztóvédelmi szakértő, akit szeretettel köszöntök, szép jó napot kívánok itt a stúdióban. Én is köszöntöm a nézőket. Azért hívtuk el ide, mert hamarosan itt a karácsony, és most már mindenki lázban ég itt a december elején. Én azt gondolom, hogy a szeretteinek valami jó kis ajándékot vegyen, valami jó dologgal lepje meg őket. Aztán ilyenkor szokott lenni a nagy koppanás, hogy vagy már 2-3 van belőle, vagy mégsem olyan az ajándék, ami tetszene. És akkor ugye ilyenkor különböző fogyasztóvédelmi trükkökhöz folyamodunk, hogy mit is lehet ezzel csinálni, mik a jogaink, mit tudunk érvényesíteni, és hát ön ebben nagyon otthon van, úgyhogy majd ezt jól elmondja nekünk, hogy előre felkészülhessünk erre is, hogy karácsony után akkor, hogyha esetleg valakivel ilyen előfordul, akkor ne legyenek problémák ezen a téren sem. Hát nézzük először a klasszikus esetet, amikor valaki bemegy itt Mosonmagyaróváron, vagy esetleg Győrben, vásárol valamilyen boltba, és akkor ott próbál ajándékot vásárolni. Mire figyeljenek azok, akik ilyen klasszikus módot választanak az ajándékvásárlásra? Először is szeretnék két fogalmat tisztázni a nézőkkel. Az egyik a jótállás, illetve a szavatosság. Most először a jótállással szeretnék foglalkozni. A jótállás, azt nagyjából mindenki tudja, hogy jótállási jegyet vagy garanciapapírt adnak a bizonyos termékekhez. Most ez, ha nincs is... Hát ugye ez, általában ezek a műszaki cikkek szoktak lenni, hogyha valaki ilyesmit vásárol, akkor ahhoz biztos kap, de hogyha már drágább baba vagy ilyesmi, ahhoz, azokhoz is, vagy játékokhoz, azokhoz szokott lenni, nem? Ezekhez a termékekhez, mondtam később, hogy mikhez nincs jótállási jegy, ezekre vonatkozik a szavatossági idő, tehát ott más, hát valamilyen szinten másabbak a lehetőségek a hibás teljesítés esetén, viszont elmondanám, a jótállási jegynél, ha nincs is jótállási jegy, elkeveredik, vagy egy nehogy Isten nem volt a termék dobozában, mert ilyen is előfordult már, akkor viszont elég a blokk. De viszont tudni kell, hogy melyik termékekre van jótállás, melyikre és a törvény is biztosítja. A törvény, hát interneten ilyen helyeken utána lehet nézni, hogy mi az, ami a kötelező jótállást biztosítani. Ugye a műszaki cikkek az biztos, tehát... Az sem biztos. Ráadásul van olyan különbség, hogy vannak bizonyos termékek, ami 10 000 forint alatti, de kötelező, viszont vannak olyan termékek, ami ától függetlenül mindegyik vonatkozik, egy-két dolgot esetleg megemlítek. Ilyen például a hűtőszekrényre, fagyasztókra, mosógép, szállítógép, mosogatógép, ezekre ugye kötelező, viszont vannak olyan sütő-főző berendezések, ezeknél viszont csak abban az esetben, amikor a 10 000 forintot elért az terméknek az ára. Hát ugye pedig ez szokott gyakoribb lenni karácsonykor, hogy valaki ilyesmit vásárol, fagyasztott hűtőszekrényt, azért az már egy nagyon gazdag Jézuska. Tehát egy kisebb áru elektromos terméknél nem biztos, hogy van rá jótállás, viszont a szavatosság azokra is érvényes. Egyébként ezt érdemes megkérdezni a boltban is, nem? Hogy akkor erre most mit érvényesítettek? Érdemes, mert azért biztos, hogy nem vernek át minket. Persze, tehát én azt gondolom, főleg itt Mosonmagyaróváron, bármelyik ilyen iparcikáruházban, ha valaki megkérdezi, akkor ha el is felejtik a nagy tumultusba, igen, tömegbe, azért meg lehet kérdezni. Igen. És akkor ha van, akkor az egy pecsét, ugye? Egy annyi a vásárlás után, megkap le a blokkot, és akkor szokott lenni egy ilyen. Hát van benne egy ilyen jótállási jegy, igen, ki kell tölteni a forgalmazónak az adataival, illetve a vásárlás időpontjával. És akkor hát, és a blokkot is ugye el kell rakni, mert kettő, tehát a kettő együtt érvényes. Így van. Bocsánat, hogy megzavartam. Viszont a blokk az önmagában, és ha nehogy Isten mondom, nem lenne jótállási jegy, vagy az elkeveredik, ha a blokk megvan, azzal is ugyanúgy tudja a jótállási jogáit érvényesíteni. Tehát akkor nem kell nagyon megijedni. Persze, nincs már jótállási jegy, az nem azt mondom, nem annyira fontos, de nem elsődleges. Tehát blokk is ugyanúgy. Oké, akkor megvan a jótállási jegyünk, jó esetben elraktuk hozzá a blokkot, ugye ilyen célszerű gondolom összetűzni, van, vagy általában volt, össze is szokták tűzni, és akkor ezt jó helyre eltenni, és akkor, hogyha esetleg valami gond van, akkor mit lehet tenni? Na most jótállás is lehet különböző, olyan szempontból, hogy mennyi ideig tart. Ugye az általános törvény az minimum 1 év. Most erre a gyártó, vagy akárhogy üzlet jobb, akkor hosszabb időt is vállalhat a jótállás, de ez viszont a jótállási jegyen fel kell tüntetni. Tehát arra nem elég viszont a blokk, ha mondjuk az gyártó azt mondja, hogy 2 évet adok egy mondjuk mosógépre, ha csak a blokkja marad meg, ugye azon nem tudja bizonyítani, mert jótállási jegyre ez rá van írva.
A telefonoknál például fontos ez, mert most nézegettem éppen telefont, és ugye ott volt, aminél egy év, volt, aminél kettő év, gondolom, hogy itt is azért ajándékban, azért ez is egy gyakori ajándék szerintem. Igen, mert majd megnézik mosógépnél, és valamelyik csak egy év garancia, valamelyiknél kettő. Tehát a kettő évet azt már fontos, hogy meglegyen a garanciapapír, mert csak azon van rajta. A törvény az a minimum egy évet írja elő, tehát a törvény nem hivatkozhatunk, hogy azt mondjuk, hogy hát erre azt mondták, hogy két év, és nincs meg a jótási papír, tehát akkor ugye nem tudjuk ezt bizonyítani. Sajnos, tehát ilyen esetben viszont fontos, hogy meglegyen az is. A törvény nem tudása, ugye szokták mondani, ez nem mentesít. Így van. Jó, és akkor a szavatosság, az pedig? A szavatosság viszont azokban az esetekben érvényes, ha jótállás nincs, tehát mondjuk egy cipővásárlásnál, ott ugye nem jótállási jegy van, hanem szavatossági idő. Ezeknél a termékeknél fél év a törvények előírt minimum szavatossági idő. Tehát nem kapunk jótállási jegyet, amit kitölt ugye az üzlet, a kereskedő, viszont a törvény előírja minden más terméknél, ahol nincs jótállási jegy, ott van szavatossági idő minimum fél év. Ezt is meg lehet hosszabbítani, ezt ugye a gyártótól vagy a kereskedőtől függ, hogy ki milyen időt, de minimum a törvény az minimum fél évet ír elő. Akkor a fél évet mindenképpen figyeljük, hogyha esetleg valaminél több a szavatossági idő, azt honnan tudjuk meg, azt hol tüntetik fel? Hát ezt is ugye, majd az mondjuk a internetes vásárlásoknál derül ki, hogy vannak olyanok, amikor reklámozzák a terméket, és ha mondjuk hosszabb időt adnak neki, mint szavatosságra, mint ami a törvény előír, ugye akkor azt nagyon kihangsúlyozzák, mert ugye ez is egy előnye annak a terméknek, hogyha továbbra hosszabb távon megbízhatunk benne, hogy jól fog működni. Tehát ilyeneket érdemes akkor elrakni. Akkor még, ami a bolti vásárlásnál ugye előfordulhat, nem jó a méret, megvesszük unokának, lánynak, gyereknek, stb., és akkor kiderül, hogy hát akkor ez mégse az a méret, vagy egy kicsit nem tetszik a dolog, akkor ilyenkor mit lehet tenni? Mennyi az az idő, ami még a rendelkezésünkre áll? Gondolom két ünnep között azért nem kell rohanni vissza a boltba, vagy de? Na most ugye karácsony táján szokott lenni ez az üzleteknek ez a reklámja, hogy 30 napig visszacserélik a terméket. Na most ezt szerintem sokan tudják, lehet nem mindenki is, de sokan tudják, hogy ez nem törvény írja elő. Tehát ez mind az üzlettől függ, hogy ezt ő megcsinálja, vagy nem. Tehát ha valamelyik üzlet azt mondja, hogy én nem cserélem vissza, ha kaptál belőle ötöt, ha nem jó a méret, joga van az eldönteni. Így van, pontosan. De mondjuk általában hallottam már más szakemberektől, hogy ilyen esetben is jobb, ha ráiratják a blokkra ezt a kijelentésüket, nehogy később visszavonják, hogyha átmélyet nem mondtuk, hogy visszavesszük 30 napon belül, de általában 30 napot szoktak adni olyan cserére, ami nem hiba miatt történik, tehát tényleg méret többet kapott probléma. Valaki belőle, így van. Ugye ezt azért de érdemes megkérdezni akkor szintén ott a boltban, hogy kezit csokkolom, hát nem biztos, hogy jó lesz a Julikának ez a méret, akkor hogyha úgy van, akkor vissza, meddig hozhatom vissza, tessék mondani, és akkor mit tegyek el, blokkot tegyek el, rá tetszik-e írni, hogy ezt megígérte, vagy ez itt működik, így tehát van. Akkor ezekre is érdemes így. Igen. Vannak olyan üzletek, ahol már eleve fizetéskor mindig mondják, tehát sőt, vannak olyan üzletek, akiknél nem csak ünneptáján jellemző ez, találkoztam már ilyennel, hanem egész évközben. Tehát mondjuk valakinek vesz valami ruhát, de nincs ott a személy, hogy felpróbálja, és hát jó üzletpolitikájuk van, akkor felajánlja, mondom, egész igen, egyébként Győrben, ezekben nagyobb üzletekben, uh-huh. Moson Magyar Robert nem tudom, de ott mindig meg szoktuk kérdezni, itt is nagyon jó fejek, csak uh-huh. Gyereknek szoktunk többször vásárolni, és ott a pénztárnál már mondják, hogy egyébként ennyi, és itt Moson Magyar Robáron is most, hogy így. Vannak ilyen üzletek, hát találkoztam én is vele. Eszembe jutott most hirtelen egy-két üzlet, ahol felhívták a figyelmet, hogyha nem jó, akkor ennyi ideig 30 napot szoktak mondani, hogy visszacserélhetjük, vagy valami probléma van. Kihangsúlyozom, hogy ez nem kötelező, tehát nem követelhetjük. Ugye, nem. Igen, igen. Megkérdeztük, rendben van, visszaveszik. Mi van, hogyha eltűnik a blokk? Akkor tudunk-e valamit csinálni, vagy akkor az így ennyi volt? Hát rendetlenek sajnos, voltunk. Nem. Akkor ugye a mai világban is mindennek írásba, tehát a szó elszáll, mindennek írásba kell lennie, tehát mondhatják azt is, hogy hát nem itt vettük a terméket. Tehát azért mondom, muszáj a blokk tényleg. Most a kínai boltokról beszélünk, egy 2-3 mondatot, azért Moson-Magyaróváron is van jó néhány, ott ugye az a szokás, hogy nem ez a részletes számla van, mint a többi helyen, hanem van egy ilyen blokk, és akkor ennyi, jó napot kívánok, viszontlátásra, tehát igazából még az sincs rajta, hogy mit vettem, hanem csak van rajta egy összeg, és akkor... Azzal nem is lenne probléma, ha egy ilyet kapna, mert én meg azt tapasztaltam, sajnos, hogy nem is adnak blokkot,
hanem van ez a papíros számológép, ami ugye egy összeadásnak, kivonásnak kinyomja a papírt, és olyat adnak. És volt olyan, hogy hát ez nem szégyen, én is vásároltam már ott, és kértem, hogy hát nekem blokkot, vagy nyugtát, vagy valamit adjon. És föl volt háborodva az eladó, sőt a tulajdonos, hogy hát minek az nekem. És mondom, erre figyeljenek, hogy amit, mert ugye nem is adják az ember kezébe sok kínai üzletbe, hogy ugye táskába teszik az árut, azzal együtt beleteszik a certit is, amit adnak, és az ember nem tudja, hogy most mit tettek oda bele. Tehát azt meg kell nézni, hogy az valóban blokk-e. Nem fontos, nem baj az, hogyha nincs külön tételenként rajta a termék. Ugye ezekben a nagyobb üzletekben is azt szokták mondani, itt a blokk, ide beletettem a táskámat, hogy még erre is szoktak figyelni, hogy akkor erre fölhívják a figyelmet, és akkor, hogy ennyi meg ennyi. Igen. Nap. Tehát mindenképpen látszódjon a blokkon, hogy ki a kereskedő, tehát adatai, elérhetősége, illetve hát adószáma. Jó, akkor a másik nagy területünk ugye az internetes vásárlás, mert hát az interneten is egyre többen vásárolnak, kényelmes, otthonról meg lehet oldani, egy kattintás, és akkor általában méretet tudjuk, vagy ha játékról van szó, ez az amaz, tudjuk, hogy mire van szükség a gyereknek, megnézzük a boltban, és akkor az internetről meg házhoz hozzák, szóval nagyon szuper. Itt mire figyeljünk? Mert hát azért itt is lehetnek buktatók. Először is a legnagyobb kérdés szerintem, hogy előreutalás, vagy utánvét, tehát mi az, amit javasol ilyenkor? Igen, és azt mondom, nagyon jó dolog az internetes vásárlás. Ugye egy az, hogy kényelmesen otthonról nem kell kimozdulni éjszaka, éppen amikor ráérünk, eszünkbe jut hétvégén, bármikor rendelhetünk. És hát egy-két munkanap alatt. Összehasonlíthatjuk az árakat, és megkereshetjük a legolcsóbbat, úgy vesszük a terméket. De viszont igaz, hogy vannak ennek buktatói is, amire érdemes odafigyelni. Illetve fel kell arra készülnünk, hogy egy internetes vásárlásban azért van kockázat. Ugye figyelni kell arra, hogy jó üzletbe vásároljunk, jó terméket. Tehát egy internetes vásárlásnál nem tudjuk megpróbálni, nem tudjuk megtapogatni, megnézni, tehát megszagolni, tehát semmi ilyet lehetőségünk ilyenre nincsen. Ezért kell az, hogy minimum, miatt vásárolunk, a webshopnak az oldalán vannak általában vélemények a webshopról, vagy akár az interneten máshol. Tehát ilyen fórumokon utána kell nézni, olvasni, hogy arra az üzletről milyen hír terjed, illetve a terméknek is ugyanúgy utána lehet nézni, akik meg vásároltak, felírnak véleményeket, hogy ezeket érdemes megnézni. Viszont mivel vannak kockázatai a internetes vásárlásnak, ezért a törvény biztosít egy olyan lehetőséget, hogy 14 napon belül indoklás nélkül. Tehát nem kell azt mondani, hogy rossz volt, vagy nem tetszik. Tehát semmi. Semmi bármi. 14 napon belül bármikor visszaküldhetem a terméket, elállok a vásárlástól, és a termék beérkezése után 14 napon belül vissza kell, hogy kapjam a terméknek az árát. Tehát nagyjából ezért, egy hónap alatt akkor ez lehet. Így van, tehát ezért teljesen mindegy ilyen szempontból, hogy most előre utalok, vagy utánvéttel fizetem, mert utána is kiderülhet az, hogy nekem mégse fog kelni az a termék, akkor is izgulhatnék azért, hogy most visszakapom a pénzemet, vagy nem. Tehát ilyen szempontból teljesen mindegy. És azért ez működik, nem? Tehát a jobb-nagyobb internetes áruházak ezt betartják. Persze. Olvastam már olyat is, hogy egy nagyobb, drágább termék esetén előtte az üzlettől vásárolni egy kisebb apróságot, hogy lássuk, hogy mennyire korrektek, de hát most nem tudom ezt mennyire érdemes megpróbálni, de hát ezt is olvastam, hogy tanácsolják. Meg szerintem azért, aki évek óta ezt használja, gondolom mindenkinek, nekem legalábbis megvan az a néhány bolt, ahol már azt mondtam, hogy ez bevált, és akkor eleve ott nézem meg. Lehet, hogy 500 forinttal drágább valami, de azt tudom, hogy tőlük már rendeltem, megbízható, és akkor itt minden rendben lesz. Vagy ha nem, akkor sikerül visszaküldeni, és visszakapom a pénzemet. Mi van akkor, hogyha valami nem érkezik meg karácsonyra? Ugye ilyen is szokott lenni, hogy bevállalják az internetes áruházak azt, hogy ennyi meg annyi nap belül kiszállítják, de aztán hát összesűrűsödik minden, és mondjuk esetleg nem érkezik meg karácsonyra. Akkor mi van, ha mi már közben megvettük azt a piros pólót, vagy pulóvert a családtagnak, akkor azt mi még kötelesek vagyunk karácsony után átvenni, vagy... Nem, tehát pont ezért jó ez a 14 napos visszaküldési határidő, mert ha mondjuk, nehogy Isten, karácsony után érkezik meg, amikor már mondjuk vett helyette másikat, mert izgult, hogy ugye nem lesz ajándék a fa alatt, akkor vissza lehet küldeni, tehát ugyanúgy visszakapja az árát, veszteni valója nincs. Viszont azt hozzáteszem, hogy az áru visszaküldésekor
ugye teljes árat visszakapja, illetve a szállítási vagy csomagolási költséget, ami ahhoz kellett, hogy önhöz eljusson az áru, viszont az, hogy ön visszaküldte a terméket, akár postaköltség vagy futtárszolgálatnak a költsége, azt nem kérheti vissza. Tehát magyarul ez a rizikó benne, hogy... Illetve az vannak, már az én köröm. Hogy igen, vannak olyan üzletek, akik ezt is felvállalják, de ezt meg kell nézni a honlapjukon, hogy náluk ilyen esetben mi van. De nem kötelező. És akkor a harmadik klasszikus vásárlási mód, ugye, hogyha vásárokban vásárolunk, mert ilyenkor aztán itt a Magyar utcán is megnyílnak ezek a bódék, Győrben és Budapesten, a nagyobb városokban mindenhol lehet ilyen vásárosokkal találkozni, különleges árut árulnak gyakran. Azért ennek is gondolom megvannak a veszélyei, a buktatói, hogy esetleg ilyen helyen vásárolunk, mert nem biztos, hogy egy hónap múlva már ott lesz, sőt biztos, hogy nem lesz ott egy hónap múlva, ilyenkor mire figyeljünk? Hát ez ugye persze, hogy nem lesz ott egy eladó, vagy egy ilyen árus, mivel egy piacon könnyebb, mert általában ott jellemzően ugyanazok az árusok vannak, de hát piacokon is kell, hogy adjanak nyugtát, ami szintén, ha nem kérünk, nem adnak, nem jellemző, de hát akkor kérni kell, ha biztosak akarunk lenni a dolgunkba, és a nyugtát meg kell nézni, ugye a nyugtán van egy fejbélyegző, ott rajta kell, hogy legyen a kereskedőnek az elérhetősége, címe, és ha bármi probléma van a termékünkkel, ugyanazok a szavatossági jogok érvényesek ebbe az esetbe is, viszont akkor nekünk levélbe, ugye hát máshol lakik, mint a piac, meg kell keresnünk, és a problémát ővele kell akkor rendeznünk. Tehát ugyanezek a jók érvényesek, csak kicsit macerásabb utolérni. Akkor itt is érdemes kérdezni. Gondolom az eladótól, hogy akkor hogyan lehet, mi van, hogyha ez van, ha ez történik, amaz történik, és akkor ezeket így le tisztázni. Érdemes kérdezni, de mondom, főképpen meg kell nézni a nyugtán, hogy olvasható-e a lakcíme, ahol utalt tudják, vagy esetleg telefonszám nem hiszem, hogy van rajta, de a lakcíme elsősorban, hogy utol tudjál valahogy érni a kereskedőt. Hát köszönöm szépen a sok hasznos tanácsot, én remélem, hogy minél kevesebb embernek lesz szüksége majd ezekre, illetve hát megfogadják és odafigyelnek, és akkor biztos, hogy nem lesz szükségük rájuk karácsony. Így van, és nagy is, mégis akkor keresenek a Pacsirta utca 14-ben. Mert akkor tudnak segíteni. Hát megpróbálunk mindenki. Éppen igen. Köszönjük szépen, hogy szívesen. Itt volt. Hírháttér című műsorunkat látták, tartsanak velünk legközelebb is, viszontlátásra!